középkori magyar királyság messzeföldön híres mesés gazdagságáról, pompás palotáiról, félelmetes erődítményeiről ma csupán romok és legendák regélnek. Épületei elpusztultak, és legtöbbször a föld mélyén várják felfedezőiket. Pedig hajdanán, a hegyek ormain, a mocsarak lápvidékein, vagy éppen a fölöttük magasodó dombokon meg annyi vár vigyázta a vidéket. Virtuális vártúránkon Magyarország középkori várainak történetét mutatjuk be, az államalapítástól a török hódoltság kezdetéig terjedő mintegy 6 évszázadban. A romantikus lovagregények ihlette kép szerint a várakban gyönyörű hölgyek és zord páncélos lovagok laktak, de ez az egykori valóságnak csak egy kis részlete. Az európai várak története szorosan összefonódott a középkor társadalmi rendjével, a feudalizmussal és annak fejlődésével. A királyok hatalma a várakra támaszkodott. Ezen várak parancsnokai, a király által kinevezett grófok, ispánok voltak. Ők vezették a vár haderejét, gyűjtötték be az adókat, intézték a birtok gazdasági és jogi ügyeit, felügyelték a vár védelmét és a terület rendjét. Emellett saját, öröklődő földbirtokokat is kaptak a királytól, amelyen saját udvarházat, vagy ha elég gazdagok voltak, saját várat is emelhettek. Katonai kíséretüket szabad emberekből állították össze. Ők lettek a lovagok, akik uruktól fizetést vagy hűbérbirtokot kaptak. Saját várat ritkán tudtak szerezni, viszont uruk várainak ők voltak a parancsnokai. A földeket kezdetben szolgák és szabadparasztok, később szabad, de saját földbirtokkal nem rendelkező jobbágyok művelték meg, akik a várak alatti falvakban éltek. A középkori vár tehát valójában olyan erődített úri lakóhely volt, amely reprezentálta urának hatalmát, védelmet nyújtott lakói és azok vagyona számára, de egyben a birtok gazdasági központjaként is szolgált. A magyar várépítészet teljes történetét jól példázza az ország egyik legfontosabb vára, Esztergom. A Géza fejedelem által alapított új főváros egy késő római erőd romjain, annak köveiből épült fel, majd a 11. században faszerkezettel ellátott földsáncokkal fokozták erejét. A 12. század végén gótikus várpalotává alakították, ekkor épült sokszögletű lakótornya, kápolnája, majd nagy terme is. A 14. és a 16. század között pompás reneszánsz érseki palotává változott. Fényűző termekkel, kápolnákkal, lakosztályokkal bővítették, falait tornyokkal tagolták. A török korban a két birodalom határára került várat ágyútornyokkal, rondellákkal és bástyákkal megerősített, korszerű erőddé alakították. A sok átépítés nyomán Esztergom várának legkorábbi részei eltűntek, ma is megvannak azonban egykori elővárának, Visegrádnak a falai. Római romokból épült fel a visegrádi ispáni vár is, amely az Árpádok pilisi erdőbirtokainak központja lett már a 10. század második felében. A visegrádi vár római eredetű tornyos kőfalain belül egy kétosztatú kőházban lakott az ispán, és valószínűleg itt szállásolták el a várba érkező előkelő vendégeket is. A kápolnát a várudvarban építették fel. A Dunai oldalon húzódó kőfal közepén emelkedett a késő római parancsnoki épület, amelyet lakótoronnyá alakítottak. Emeleti bejáratához falépcső vezetett. Az emeletes torony pillérek által tagolt földszintje raktárként szolgált, az emelet két terme pedig lakótér volt. Mint a középkori várakban általában, az egyik lakószobából nyílott az árnyékszék, amelyet Visegrádon külön kis toronyba foglaltak. Létrákon juthattak fel a tetőre, ahol nagyobb hadigépeket is fel tudtak állítani.
A lakótorony egyetlen épületben összegezte mindazt a funkciót, ami a középkori várat jelentette. A védelem, a fényűző lakhely és a biztonságos kincstár a hatalom megtestesítője volt. A torony és a hatalom elválaszthatatlan fogalmakká váltak. A lakótornyokat börtönként is használták. Így történt ez Visegrádon is, ahová a képes krónika szerint Szent László király 1083-ban Salamon királyt zárta. Salamon sebzett lelkét emésztő harag és keserűség marcangolta. Háborogva és dühös lélekkel László ártatlan vérének veszedelmére mesterkedett, de maga esett a verembe, melyet ásott. László király pedig rajta kapta a gonoszságon Salamont, elfogta és Visegrádon börtönbe vetette. László ezt nem félelemből cselekedte, hanem azért, mert királyi atyafia folyvást fenyegetőzött, hogy gonoszabbakat cselekszik az előbbieknél. Csillapítani akarta hát kissé dühösségét. István király szentté avatása alkalmából azonban László szabadon bocsájtotta Salamont, akinek a visegrádi vár egyik később épült tornya ma is őrzi a nevét. A gótika korában a királyi udvarok igényei megnövekedtek, az uralkodók pedig egyre pompásabb palotákat emeltek. Ezek egyik legszebb példája volt az óbudai vár. 4. Béla még hercegként kezdte építeni, és 1235-ös koronázását követően készült el. Óbuda az esztergomi királyi székhely funkcióját vette át, és a 13. század végéig ez lett a magyar királyok fő rezidenciája. Negyedik Béla korszerű, szabályos, négyzet alaprajzú várat építtetett, amely az ekkoriban elterjedő új mintát követte. A gótika megjelenésével ugyanis új típusú várak születtek. A keresztes hadjáratokból visszatért európaiak a szentföldi várépítészet vívmányait alkalmazták. Ennek megfelelően Óbudán is kettős védelmi rendszert alakítottak ki. A várat vizes árok és külső fal vette körül, míg belső udvarát palotaszárnyak övezték. A kaputorony mellett az északi szárny keleti felében állt a kápolna, a nyugati oldalán pedig a boltozott nagyterem. Mindkét épületrész kétszintes volt. Az alsó szintet az udvarnép, a felsőt a király használta. A lakószobák a keleti és a déli szárnyban kaptak helyet. Utóbbi előtt Dunára néző, ablaksorral áttört folyosó futott végig. E szárny földszintjének keleti végén lehetett a korabeli Európában még ritkaságnak számító fürdőszoba, ami általában két helyiségből állt, egy hipokausztumos kamrából, amely izzasztó fülkeként szolgált, és egy hozzá csatlakozó szobából, ahol a fürdőkádat helyezték el. A hipokausztumot, vagyis padlófűtést a rómaiak hagyták örökül. A vastag kőpadlót sűrűn állított oszlopok tartották, és a közöttük lévő teret kívülről fűtött levegővel töltötték fel. Óbudán a vörös márványpadló alatt megmaradt padlófűtés nem csak a kamrát fűtötte, a meleg levegőt vezető csatornák a falakba is felfutottak. A 13. század elején a legnagyobb hatalmú bárók óriási vagyonra tettek szert, 4. Béla pedig meg akarta törni erejüket és gőgüket, ezért visszavette a korábban nekik adományozott birtokokat. A konfliktus tovább éleszte az óbudai trónteremben lezajlott híres jelenet is, amelyről Rogerius mester így emlékezett meg siralmas énekében. Hogy a bárók vakmerő merészségét visszaszorítsa, elrendelte, hogy ha valaki a bárók közül az ő jelenlétében lemerülni valamilyen ülőhelyre, kivéve a hercegeket, érsekeket és püspököket, bűnhődjék megérdemelt büntetéssel. Ugyanakkor elégettette a bárók ülőhelyeit, amennyit meg tudott találni. A bárók annyira megharagudtak Bélára, hogy nem sorakoztak fel csapataikkal a Muhi csatában.
A királyi sereg súlyos vereséget szenvedett, és a tatárok végigpusztították a Magyar Királyságot. A tatárjárás után valóságos várépítési kampány kezdődött. A megközelíthetetlen hegycsúcsokon sorra épültek a kicsiny, de szinte bevehetetlen kővárak, magas falakkal és tornyokkal. A korszak jellegzetes vártípusának egyike volt a keleméri Mohosvár is, amelyet a Gutkeled nemzetség tagjai emeltek a Bükk-hegységben. Negyedik Béla ugyanis okult a katasztrófából és változtatott politikáján. Számos királyi birtokot adományozott a nemességnek azzal a feltétellel, hogy új, korszerű várakat építenek. Az ovális alaprajzú Mohosvár 2 tó fölött magasodott, akárcsak kortársai, a vidékről jól látható, ugyanakkor jól védhető helyen. Egyszerű séma szerint épült, széles, mély árok övezte, amelynek külső oldalán sánc, belül palánk húzódott. Kerek öreg tornyát és aprócska udvarát kőfallal kerítették körül. Azon a részén, ahol a várat leginkább védeni kellett, külső oldalához egy 4-szögletű tornyot építettek. A kerektoronyhoz és a nyugati kerítőfal mindkét oldalához faszerkezetű lakó- és műhelyépületek kapcsolódtak. Ugyancsak fából ácsolták a közlekedést biztosító lépcsőket és a kőfalakon húzódó gyilokjárórendszert, valamint a tornyok védőszintjét és tetőszerkezeteit is. Ezek a várak sokszor igen rövid életűek voltak. Legtöbbjük a feudális anarchia korszakában megsemmisült, amikor a nemesek egymással vetélkedtek és egymást fosztogatták. A királyságot felosztó tartományurak kiteljesedő hatalmát végül Első Károly számolta fel az 1320-as években. A király oklevelei a korszak véres várostromairól és csatáiról is tudósítanak. Bátran előre nyomulva számos emberének halálát és pusztulását vállalta, és nem bánta hadinépéből igen sok sebesült véreontását, úgyhogy csak kevesen akadtak, akik harci verítéküket vértől pirosló és áztatott gyolcsokkal letörölve megmenekültek. Ádáz ostromok, szigorú ostromzár és hosszú ideig tartó erőfeszítések árán számos várat elfoglalt és elvett. Így méltatta a király híve Babonics János bánhősiességét 1317-ben. Első Károly a nemesi várak egy részét leromboltatta, a megmaradt erősségek helyén pedig fia Lajos király fényes palotákat építtetett. Így tett Ákos nembéli Ernye-bán várával is Diósgyőrben. Lengyel királlyá koronázása után itt, a Krakkóba vezető út mellett rendezte be egyik mellékrezidenciáját. Az átépítés nyomán a királyi vár az ekkor már Európa szerte elterjedt 4-szögletes, középudvaros, gótikus vártípus képviselője lett. Sokszorosan tagolt védelmi gyűrűk vették körül, udvarának 4 sarkán egy-egy karcsú torony magasodott. A pompás diósgyőri várpalota keleti szárnyának első emeletén a kápolna 2 oldalán alakították ki a király és a királyné magánlakosztályát, amelyek egyforma elrendezésűek voltak. A kor szokásának megfelelően a női és férfi lakrész is 3 helyiségből állt. Bejáratuk a középső, legnagyobb terembe vezetett. Innen 2 kisebb szobába juthattunk. A kápolna melletti helyiségből az uralkodónak és feleségének egy-egy imafülkéje is nyílott, amelyből rá lehetett látni a kápolna főoltárára. A lakosztályok legbelső részét, a hálószobát az átellenes oldalon, a saroktornyokban rendezték be.
Az udvarról egy nagy díszlépcső vezetett a vár harmadik, legtágasabb lakosztályának bejáratához, amelyet feltehetően az anyakirályné Erzsébet számára rendeztek be a déli szárnyban. 1381 őszén díszes küldöttség érkezett Diósgyőrbe, a genovai és a velencei követség tagjai. Lajos király a nyár folyamán győzelmet aratott Velence felett, a nemes urak és kísérőik pedig azért jöttek, hogy fényes ünnepség keretében írják alá a háborút lezáró torinói békét. A delegációkat a palota legfontosabb, egyben legnagyobb helyiségében, a lovagteremben fogadta első Lajos. Magát a békeokmányt a szomszédos szobában hitelesítették. Az okiratban Velence többek között arra is kötelezte magát, hogy függősége jeléül vasárnap és ünnepnapokon a Szent Márk téri zászlórúdra felvonja a magyar király Anjou-Liliomos lobogóját. Az ilyen fejedelmi találkozók leglátványosabb eseményei a lovagi tornák voltak, amelyeket Diósgyőrött a palota falain kívül a mezőn elterülő lovaspályán rendeztek. A legenda szerint réges-régen egy szerencsehozó sárkány bujkált a Mátra bércei között a rávadászó emberek elől. Rejtek helyéről csupán Zsigmond király sárkányos lovagrendjének tagjai, a közeli Kisnánát birtokló kompoltiak tudtak, akik szerették és tisztelték őt. Amikor az utolsó kompolti fiú utódot nem hagyván meghalt, a sárkány lejött a hegyekből, hogy megsirassa elvesztett barátját. Mivel a lovagot a vártemplom szentélyében temették el, a sárkány alászállt a templom melletti várkútba, hogy mellette lehessen, és 1000 éves álomba merült. Úgy tartják, ezen idő elteltével a sárkány felébred és feljön a kútból, a vár lerontott falai újra felépülnek, a lovagok pedig visszatérnek, hogy ismét őrködjenek az igazság, a szeretet és a béke felett. A késő középkori kisnánai vár építője, Kompolti első János valóban a béke felett őrködött a 15. században. Először is új lakóépületet emeltetett az 1430-as években. A családi kúria akkorra már 100 éves faépülete és a bátyja által gótikus stílusban újjáépített plébánia templom mögött már kőből húzta fel a két helyiséges, alápincézett, emeletes udvarházat, déli homlokzatán toronnyal. Nem sokkal később, Zsigmond király halála után azonban a trónviszályok ideje köszöntött be, amikor a kényelem helyett a védelem vette át a főszerepet. Kompolti János új udvarházát jelentősen kibővítette, és palánkerítéssel övezve kastéllyá fejlesztette. Ám hamarosan a palánk erődítés is kevésnek bizonyult, ugyanis cseh huszita seregek maradványaiból alakult rablóbandák fészkelték be magukat Észak-Magyarország területére. A zsoldos vezérélet Kompolti János ezért várépítésbe kezdett. A palánkon kívül azzal párhuzamosan kőfalat építtetett kastélya köré. Új, nagyméretű kőkaputornyot emeltetett, végül pedig elbontatta a fapalánkot. Dédunokája, az utolsó kompolti fiú 1521-ben halt meg. Az alvó sárkány legendája talán kettejük emlékét örökíti meg. Úgy tartják, a sárkány ma is szerencsét hoz azoknak, akik belélegzik leheletét, amikor ásít. A kellő pillanat megragadásához pedig csupán egy pénzdarabot kell a kútba dobni. Ha hangtalanul esik, a sárkány kitátott szájába hullott. Ha viszont koppan a pénz, a sárkány pikkelyére pottyant, és nincs szerencséje a próbálkozónak. Hunyadi Mátyás trónra lépésével viszonylag békésebb időszak kezdődött a várak életében. A humanista uralkodó és második felesége, Aragóniai Beatrix révén pedig az új stílus, a reneszánsz is megérkezett a királyi udvarba.
A 19 éves nápolyi hercegnőt 1476. decemberében páratlan pompájú magyar főúri követség vezette Mátyáshoz. A nászkíséret egyik tagja az ifjú Gergellaki Buzlai Mózes volt, aki később a király világlátott diplomatája lett. Miután pedig a királyné megérkezett, az asztalt és az életmódot kultúráltabbá tette. A hitvány háztartásból viszonyogva nagyszerű ebédlőtermeket rendezett be, díszes csarnokokat, aranyozott hálószobákat teremtett. A királyt visszafogta a közvetlenségtől, az ajtóhoz silbakokat állított, megszüntette a szabad bejárást, és rávette a királyi felséget, hogy sokkal gondosabban őrizze a méltóságát. Emlékezik Mátyás király történetírója Antonio Bonfini az ifjú feleség első intézkedéseire magyar otthonában. A király környezetében élő nemesek lassanként átvették az udvar új szokásait. Mátyás halála után az 1490-es évektől zordváraikat kényelmes reneszánsz palotákká alakították át. Így tett az új művészetet jól ismerő Buzlai Mózes is. Simontornya várát saját rezidenciájává, a kor egyik legfényűzőbb reneszánsz várkastélyává építette ki. Míg Kisnána nemesi udvarházból alakult várrá, Simontornya eredetileg is várnak épült a Siólápján. A többször átalakított, kibővített erődítményt új ura teljesen átépítette. A vizes árokkal körülvett várkastély déli oldalán reneszánsz lakótornyot, kaputornyot és lépcsőtornyot emeltetett. A szomszédos keleti szárny régi, gótikus, árkádos folyosójának helyére reneszánsz lodzsa került, amely két oldalt konzolokon nyugvó függő folyosókban folytatódott. A királyi udvar egyik fő méltóságaként Buzlai egyenesen a Budán dolgozó olasz és dalmát kőfaragóktól rendelte meg a lodzsát, a reneszánsz ajtó és ablakkereteket, sőt a kandallókat is. Kortársaihoz hasonlóan Buzlai Mózes is úgy vélekedett, hogy az ókori Rómát utánzó reneszánsz stílus nem illik egy kápolnához, így azt és a hozzá csatlakozó újonnan épített északi palotaszárnyat is késő gótikus stílusban építette fel. Az új épületszárny közepét reprezentatív, kétszintes nagy terem foglalta el. A földszinti helyiség boltozott volt, a felső, famennyezetes lovagteremből pedig pompás zárt erkély nyílott. Ebben az időben még Simontornyához hasonló reneszánsz lodzsás fényes palota volt a Tatai vár is, amelyet Zsigmond építkezései után Mátyás király és második Ulászló bővített ki. A török veszély azonban újabb fordulópontot hozott a magyar várépítészetben. A 15. században ugyanis Európa szerte elterjedtek az ágyúk, amelyek ellen csupán az új, olasz rendszerű bástyás erődök nyújtottak hatékony védelmet. A tatai várat először csupán egy új külső védőfallal és egy körbástyával, azaz rondellával erősítették meg. Mivel ez a védelem kevésnek bizonyult és a török 1558-ban bevette az erődítményt, visszavétele után már a legkorszerűbb olasz várépítészet szabályainak megfelelően építették át. Az új haditechnikának köszönhetően tehát a Magyar Királyság gótikus és reneszánsz palotáit is olasz bástyás várakká alakították át. Ezek a végvárak azonban már katonai célokat szolgáló erődök voltak. Születésükkel véget ért a középkori várak korszaka.